Na, mehet! Na, most jöttünk a fel. Betyár, ezt kutyél. Ez az. Tudod, de ne. Ágyinkat is kell. Na, le kell vetni, ezt kell. Na, le kell vetni. Szászori! Tudom, azt a lábszát. Ja, álljál fel. Na, álljál fel. Ki kell szarni ezt? Mi kell arra azt tudni? Ez tényleg busz van. Hát vedd le a nadrágot is, vedd le. Vedd le a nadrágot. Fordjuk ki bele rá. De vedd le a nadrágot úgy, hogyan. Így, hát meg. Az is akkor mindegy. Gatyász is volt. Jaj, bocs. Azt látod, hogy ki kell neki szóvarni. Ki arra berekünk már, amúgy. Nem tudod, hogy kell vele menni? Nyugi, én veszem. Lők ki a dákót, mi van? Lők ki! Videó az jobb, ugye? Hát bele nézni, de a feleséget. Na, várjál. Na, csináld hát. Az búzik. Bandi, vedd le a katyát is, vedd le róla, Bandi. Mondja!